pillanat. Aludtam már rosszabb helyen is. Bemutatjuk a Derrick című bűnügyi sorozat újabb epizódját. Az igazság pillanata. Helyes kis cica. Az előző rész tartalmából. Hát ez nem a Hannibal. Harry, gyere csak ide. Én megyek érte. Nem szívesen engedlek egyedül. Én kapom el. De hát ez csak álom volt. Lidérces álom. Stefán, attól félek, hogy ez halálkomoly. Ne mozdulj, rendőrség! Harry? Na csak, egy másik kakas is van a tyúkóban. Adok 3 másodpercet. Sose akar belekötni más levesébe. Higgy el, semmi értelme. Áruljon el valamit, barátom. Táncolt már valaha az ördöggel holdfénynél? Csak a kollégáim karjaiba futna. Ha? Nem jobb, ha mindjárt itt. Senki sem akar háborút. Na jó, hát ez magától értetődik. Egyszerűen kezet rázunk, és annyi. A mindenit. A kulcsai. Kapukulcs, lakáskulcs, kocsikulcs. És még egy kulcs van. Mondjak valamit? Ez el akar téged intézni. A Morál Insanity iskola példája. A legcsekélyebb köze sincs a morálhoz. El sem ismeri a létezését. Gondolj csak el, hogy valaki ekkora felfordulást rendezzen itt széthúzott függönyök mellett, ezért ezt nehezen tudom elképzelni. Borzasztó volt, mi? Úristen, ilyet még nem értem meg. Megismertük a két világot. Az érzéketlent, ahogy az orvos mondja, és a másikat. Mára elég volt. Menjünk. Jó, már is megyek.
Én a pokolban fogantam, még a nagyanyám is tökösebb maguknál.